tánccal azért, hogy Látlak. a világon áll, nem úgy, mint a nőkkel. Udvarú támas az igazít, hiszen már egy éve szerelem. Egyébként Szia. színésznél vagy, Szia. és most éppen színészkedik. Jaj. Tomi nyíltan beszél a Ugye? életéről, és a Elbújsz? terveiről is, Elbújsz? és ezzel dolgozik újlemezén. Ahogyan Karamell is. Elbújsz? Tudják, ő azért Úgy, bújj el. Júj. Anna, hol van? Hova De bújj? önöknek azért van Látta valaki? Üzenem a nézőknek, hogy ha bár ritkán látnak engem, de én nagyon szépen köszönöm ezt a kutatást, amit irányomba mindig ugyanolyan szeretnék, mint előtte. És a többi megasztár is köszönöm az érdeklődést, no hát persze, őrültőle is. Bíznak abban, hogy a csütörtöki koncerten felelőshetetlen élményt nyújtanak majd önöknek. Pénteken pedig soha nem látott zenét. Észrevette, hogy Aktívban. Rosa Magdival, Éliel Zsolával, Pók Angilával, Pácsó Tomival és Karamellel. Házi nyúlra nem lövünk, munkahelyi szerelmek mégis gyakran